és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindjártokkal. Testvérem, az évközi időszak második vasárnapjának vigiliája van, amikor is ezt a Szent Misénket ravatalán nyugvó Fazekas Sándor testvérünket ajánljuk föl, kérjük számára mindenható Istentől, adja meg neki az örök élet nyugalmát, a mennyei örök boldogságot. Hogy kéréseink meghallgatásra találjanak, Szent Misénk elején vizsgáljuk meg a lelkiismeretünket, és tartsunk bűnbánatot. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem azért a boldogságos, mindenkor szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünk. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket is, vezessen el az örök életre. Könyörögjünk!
Mindenható örök Isten, te kormányozod a mennyet és a földet. Hallgass meg néped esdeklő imáját, és adj békét napjainkban. Ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Sámuel első könyvéből. Sámuel gyermekkorától fogva Éli főpap mellett az Úrnak szolgált. Az Úr templomában aludt, ahol az Isten ládája volt. Az Úr megszólította: Sámuel, Sámuel. A gyermek ezt felelte: itt vagyok. Aztán odafutott Élihez, és azt mondta: itt vagyok, hívtál. Éli ezt válaszolta: én nem hívtalak, feküdj le és aludj. Erre elment, és lefeküdt aludni. Az Úr azonban újra szólította Sámuelt. Sámuel fölkelt, odament Élihez, és azt mondta: itt vagyok, hívtál. Ő azt felelte: nem hívtalak, fiam, feküdj le és aludj. Sámuel ugyanis még nem ismerte az Urat, mert az Úr szava még nem nyilatkozott meg neki. Ezután az Úr ismét szólította Sámuelt, harmadszorra is. Az fölkelt, odament Élihez, és így szólt: itt vagyok, hívtál. Erre Éli megértette, hogy az Úr szólította a fiút, ezért azt mondta Sámuelnek: menj, feküdj le, aludj, aztán ha valaki szólít, így válaszolj: szólj, Uram, hallja a te szolgád. Sámuel elment és visszafeküdt a helyére. Akkor megjelent az Úr, megállt előtte és szólította, mint az előző alkalommal: Sámuel, Sámuel. És Sámuel így válaszolt: szólj, Uram, hallja a te szolgád. Sámuel növekedett, az Úr pedig vele volt, és nem hagyta, hogy egyetlen szava is meghiúsuljon. Ez az Isten igéje. Íme eljövök, Uram, hogy teljesítsem azt, amit kívánsz. Íme eljövök, Uram, hogy teljesítsem azt, amit kívánsz. Várva vártam az Uram, és ő lehajolt hozzá. Új éneket adott az ajkamra, Istenünknek zengő éneket. Íme eljövök, Uram, hogy teljesítsem azt, amit kívánsz. Sem véres, sem ételáldozat nem kellett neked, fülemet azonban megnyitottad. Nem követeltél égő és engesztelő áldozatot, így szóltam akkor: íme eljövök. Íme eljövök, Uram, hogy teljesítsem azt, amit kívánsz. A könyvtekesben rólam írva áll, hogy akaratodat teljesítsem. Erre vágyom, Istenem, törvényed a szívemet örömmel tölti el. Íme eljövök, Uram, hogy teljesítsem azt, amit kívánsz.
Szent Lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, a test nem a kicsapongásért van, hanem az Úrért, az Úr pedig a testért. Isten ugyanis feltámasztotta az Urat, és hatalmával minket is feltámaszt. Nem tudjátok, hogy testeteket Krisztus tagja, aki azonban az Úrral egyesül, egy lélek vele. Kerüljétek a testiség bűnét. Minden bűn, amelyet az ember elkövet, a testén kívül van, de a kicsapongó a tulajdon teste ellen vét. Nem tudjátok, hogy testetek a bennetek lakó Szentlélek temploma, akit Istentől kaptatok? Nem tudjátok, hogy nem vagytok a magatoké? Nagy volt a ti váltságdíjatok. Dicsőítsétek meg tehát Istent testetekben. Ez az Isten igéje. Halleluja, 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 halleluja. Megtaláltuk a Messiást, azaz Krisztus. Kegyelmet és igazságot kaptunk által. Alleluja, alleluja, alleluja. Krisztus megszületett és megtalált mindazokat, hogy illés értelmet mindesen, szeretne magunknak. Az Úr legyen veletek. És a veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben ott állt keresztelő János két tanítványával, és mielőtt meglátta Jézust, amint közeledett, így szólt. Nézzétek, az Isten báránya. Két tanítványa hallotta, hogy János ezt mondta, és követni kezdték Jézust. Amikor Jézus megfordult, látta, hogy követik, és megkérdezte, mit kívántok? Azok ezt felelték, Rabbi, ami annyit jelent, hogy mester, hol laksz? Jöjjetek, nézzétek meg, mondta nekik. Elmentek tehát vele, megnézték, hogy hol lakik, és aznap nála maradtak. Ez a 10. óra körül volt. A kettő közül, akik hallották ezt Jánostól, és követték Jézust, az egyik András volt, Simon Péter testvére. Ő először testvérével, Simonnal találkozott, és szólt neki. Megtaláltuk a Messiást, vagy más szóval a fölkente, és elvitte Jézushoz. Jézus rátekintett, és így szólt hozzá. Te Simon vagy, János fia, de Kéfásnak, azaz Péternek fognak hívni. Ezek az evangélium igéi. Az evangélium tanítás, ilyen bűneink bocsánatára. Krisztusban, kedves testvérek, az évközi második vasárnap evangéliuma Jézus nyilvános működésének legelső pillanatait rögzíti. Roppant emberi, egyszerű pillanatok ezek nem hordoznak nagy teológiai tanítást, és mégis ebben az egyszerűségben rejlik alapvető üzenetük számunkra. A János evangéliumából vett szakasz egy sajátos érdekességet mutat fel. Az idős evangélista vagy a tanítvány írnoka, aki a szöveget lejegyzi, bő félszázados távolságból tekint vissza ezekre az eseményekre, mégis pontosan emlékszik mindenre. Meg tudja mondani az időpontot. A 10. óra körül volt, vagyis nagyjából délután 4-kor. Pontosan vissza tudja adni az első Jézussal váltott szavakat, amelyek kiszakítva az evangélium szöveg környezetéből olyannyira hétköznapiak, hogy nem is értjük, mit keresnek a szent szövegben. Mit kívántok? Mester, hol laksz? Jöjjetek, nézzétek meg!
Elmentek tehát vele, és megnézték, hogy hol lakik, és aznap nála maradtak. Ez olyan hétköznapi. De bármilyen egyszerűek ezek szavak, beleégtek János apostolnak az emlékezetébe. Olyannyira, hogy még aggja korában is pontosan emlékszik rájuk. Számára ez a szent pillanat élete nagy perce, a találkozás Jézussal. Ahogyan egy szerelmes kristály tisztán és örömmel idézi fel a pillanatot, amikor először megpillantotta kedvesét, úgy János is hasonlóképpen tud elmerengedni az első Jézus házában töltött délutánon. A pillanat egyszerűségének megértése azért fontos számunkra, mert a szavak mögött kidomborodó történés nagy tanúságot rejt. Nem véletlen, hogy ezen a vasárnapon az első olvasmányban az ifjú Sámuel meghívásáról hallunk. Ő éjszaka hallja az őt néven szólító hangot. Sámuel, Sámuel. És háromszor hiszi azt, hogy az őt nevelő Éli főpap hívja. Csak negyedszerre ébrednek rá, hogy az Úr szólítja az ifjút. Isten szava eleven és átható, minden kiítélő karnál élesebb, olvassuk a zsidók levelében, ugyanakkor szelíd és nagyon emberi ez a hang. Sőt, Sámuel egyenesen emberinek találja, nincs benne semmi hatalmas, ember fölötti és megdöbbentő, ezért téveszti össze Éli főpappal ezt a hangot. Az a tapasztalat jut osztályrészül, mint Illés prófétának, akinek a Horeb hegyén megmutatkozik az Isten. Aki azonban nem a hegyeket felforgató szélvízben, nem a földrengésben, nem a tűzben, hanem az enyhe szellő susogásában jön el. Igen, Isten jelenléte, Isten megszólalása lehet néha csodás, és lehet hatalmas, de legtöbbször egyszerű és szelíd hang, oly tiszta és oly emberi. Sőt, nem csak emberi, de kifejezetten ember is, hisz Jézusban Isten szava öltött testet. És ez az ige most emberként szólítja meg az evangéliumban János, Andrást és Simont. János evangéliumában az emberi szerző nem írja le a szinoptikusoknál, vagyis a másik három evangélistánál leírt meghívás történetet, a háló, a halászhajó és az apa mellől való elszólítást. János, aki személyes emlékként hordja ezt magában, nem erre a látványos, nagy pillanatra emlékszik, hanem a délutánra, amikor elment Jézus házába, és vele töltötte az időt délután 4-től estig. Testvéreim, ebben a nagyon is emberi pillanatban látta meg János Isten gazdagságát, erejét és szépségét, ahogy Illés is az enyhe szellő sosogásában fedezte fel az átvonuló Urat. Mégis ebben a csöndes, egyszerű pillanatban ott szunnyad az isteni erő. Hisz Jézus, aki akkor látja először Simont, köszönés, üdvözlés helyett mélyen rátekint az előtte álló férfre, és azt mondja, te Simon vagy, János fia, de Kéfásnak, azaz Péternek fognak hívni. Nem fejti még ki, hogy mit jelent ez a név. Nem mondja még el, milyen hivatás vár a most először látó Simonra. De az emberi találkozás mögött már megtörtént a csoda. Isten rátekintett egy emberre, és meglátta a szívét, meghívást adott neki. Idő kell még, míg mindez apránként kibomlik, felragyog, de mégis már a legelső pillanatban Isten kiválasztó szeretete gyullad fel. Ez az a tanítás, amelyet meg kell értenünk az évközi másik vasárnap evangéliumát hallva. Isten alázata az emberséggel való szövetségben,
az emberi teljes felvállalásában sajátos fénnyel mutatkozik meg. Aki arra vár, hogy Isten jellel, csodával, lenyűgöző módon demonstrálja jelenlétét, az ő hatalmát, az valószínűleg hiába vár. Mert persze vannak csodák, vannak prófita jelek, de ez csak kevés embernek lesz osztályrésze. A legnagyobb szenteket nem ezek érdekelték. Ezek általában a gyenge hitű emberek számára voltak érdekesek, lenyűgözők és kívánatosak, vagy izgalmasak. Az igazi mély hit, mint János evangélistái, nem akar hatalmasan, fényesen isteni megnyilatkozásokat. Számára az Úr megtalálás ennyi volt. Délután 4-kor belépni a názareti Jézus házába, és fele lenni estig. Rabindranath Tagore, az indiai gondolkodó és költő, az Eltévedt madarak című művében írja, Isten jobban szereti az emberi nincses lángját, mint a saját nagy csillagai fényét. Hogy ez mennyire igaz, az Istennek oly annyira emberi megszólalásai mutatják. Isten az emberrel nem tüntet hatalmával, nem akarja lenyűgözni az embert, sőt, még lehengerlő módon meggyőzni sem. Isten nem ragyogni és csillogni akar teremtménye szemében. Isten alázatos, csöndes, nagyon is emberien megszólalni képes és kész Isten. Ez azonban figyelmeztet bennünket, hogy amíg csak a szélvízben, a földrengésben, tűzben, amíg csak a csodában és a hatalomban, a ragyogásban keresünk Istent, addig ő nem lesz ott. De ott lesz az emberiben. Egy-egy elejtett szóban, életünk apró elemeiben, egy pillanatban, egy mosolyban, akár egy fájdalomban. És lesz, mint Jánosnak, nekünk is ilyen pillanat. Ha figyelmesek és nyitott szívek vagyunk, lesz nekünk is egy délután, 4 órán, amikor teljes csöndben megtaláljuk, hogy hol lakik az Isten. Amen. Hiszek az egy Istenben, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született, az idő kezdete előtt, Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől. Született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, ami üdvösségünkért, leszállott a mennyből. Megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kínhalált szenvedett és eltemették. Harmadnapra feltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szent Lélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a proféták szavával. Hiszek az egy, szent, katolikus és apostoli anyaszentegyházban. Vallom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára, várom a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Kérjük testvéreim Urunkat,
hogy mindig figyelmesen hallgassunk az ő szavára. Tedd, Urunk, készségessé szívünket tanításod befogadására. Hallgass meg, Urunk! Hírunk téged, hallgass meg minket! Segítsd apostoli munkájában az egyházat, hogy hozzád vezethesse a népeket. Hallgass meg, Urunk! Hírunk téged, hallgass meg minket! Add, hogy szeressük a templomot, a te hajlékodat, ahol veled találkozhatunk. Hallgass meg, Urunk! Hírunk téged, hallgass meg minket! Add meg, Urunk, elhunyt Sándor testvérünknek bűnei bocsánatát, és vezesd el őt örök országodba. Hallgass meg, Urunk! Légy, Urunk, irgalmas bírája Sándor testvérünknek, és rövidítsd meg szenvedésének idejét. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Mindenható Atyánk, életünkben és halálunkban egyaránt a Tiéd vagyunk. Kérünk, hogy hozzád megtérő testvérünket, és minden elhunyt hívedet fogad be atyai házadba, Krisztus a mi Urunk által. Az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedben az áldozatot, mert nem élek és életedet és kicsőségére, mindannyiunk és az egész szavazatot. Kérünk, Urunk Istenünk, add, hogy a méltón vegyünk részt ezekben a misztériumokban, mert valahányszor fiad áldozatának emlékét ünnepeljük, megváltásuk műve folytatódik, Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Emeljük fel szívünket, fölemeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek, méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, élő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk szentséges Atyán, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Ki megszánva a tévegben, mert világa született a Szent Szűztől, majd kereszt halála által, az örök haláltól megmentett minket, és feltámadva a halálból, örök életet ajándékozott nekünk. Ezért mi is, miként az angyalok és fő angyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden a seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengünk, és velük együtt, vég nélkül énekeljük. Szent vagy, minden a
és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy a teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott. Majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálát érdekünk, és hitte a vagyunk föltámadásra, amit elhívsz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományának. Ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgálat Ferenc pápánkat, Csaba érsekünket, a püspökök testületét, a papságot, és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, mondd magad az irgalmasan, a világon szétszúrodott valamennyi gyermek. Emlékezzél meg, Urunk, Sándor szolgádról, akit most magadhoz szólítottál ebből a világból. Add, hogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat feltámadásában is. Amikor a holtakat életre kelti a föld porából, és romlandó testünket megdicsült testéhez hasonlóvá teszi. Többi elhunyt testvérünket pedig, és mindazokat, kik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ott majd reményünk szerint velük együtt mi is dicsőségedben örökre részesülünk. Amikor letöröl szemünkről minden könnyet, és színről színre látunk téged, Istenünk, hasonlók leszünk hozzád mindörökre, és szüntelenül dicsőítünk téged, Krisztus Urunk által,
mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd minden hat Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mind örökkön örökké. Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogság, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondtad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézd, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékot szerint békében, és add meg teljes egységét. Aki élsz és uralkodsz, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szépül egymással, legyen békesség köztünk mindenkor. Akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Krisztus teste, őrizze meg az örök életet. Yeah.
megismertük és hittünk a szeretetet, amellyel Isten szeret minket. Könyörögjünk, Urunk Istenünk, áradt szívünkben szeretetet, szent lelki, hogy minket, akiket egyazon mennyei kenyérrel tápláltál, egyazon szeretet kapcsoljon össze Krisztus, ami Urunk által. Hirdetem a kedves testvéreknek a következőket. Holnap vasárnap, évközi második vasárnap, a Szent Mise a szokott időben 11 órakor lesz. Jövő héten, hétfőn reggel, 7 órakor lesz Szent Mise elhunyt marista a szerzetesekért és elhunyt hozzátartozóikért. Kedden szintén reggel 7 órakor lesz Szent Mise. Csütörtökön Árpádházi Szent Margit ünnepén fél 5-től délután szentségimádás, és 5 órától délután Szent Mise elhunyt románi horvát gyöngyi lelküdvért. Pénteken reggel 7 órakor lesz Szent Mise, szombaton pedig évközi harmadik vasárnap vigiliáján, szintén a szokott időben 17 órától lesz a Szent Mise. Jövő vasárnap, évközi harmadik vasárnapon, Isten igéinek vasárnapja, szintén a szokott időben 11 órakor lesz Szent Mise. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ér, menjetek békével. Istennek legyen hála. Jézusunk, lelkek örök pásztora, tekints irgalmas szemmel, szeretett nyájadra, Urunk, mint árvák sírunk előtted, kérünk téged, a boldogságos szűzanya, a magyarok nagyasszonya közben járására, adj nekünk papi és szerzetesi hivatásokat. Jézusom, adj nekünk a te szíved szerinti papi és szerzetesi hivatásokat.